Lassan elfutnak az évek, megöregedünk, ifjúságunk sok szép napja messze tovatünk, de a szívünk fiatal még szereti a dal, gondjaink közt megvilámít, s minket összetart. Fáj a hátam, fáj a lábam, nincs, ami nem fáj. Pocakom nő, derekamon gyalapszik a háj. Nem néz reám férfi ember úgy, mint a lelő, de van nekem szép unokám, nézzék most már őt. Meg kell nézni, hogy mit egyek, mert a gyomrom ég. Olvasni is nehéz, nekem pedig szeretnék. Gyakran vagyok egyedül, mert magam maradtam. Sokszor sírok, hál' Istennek nem látszik rajtam. Panaszkodni képes volnék sok napokon át, de a síró öregasszony nem kedves barát. Inkább örömeim mondom, mert az is van sok. Főleg az, hogy még mindig a föld fölött vagyok. Ha reggelente fölébredek és imádkozom, Istenemnek megköszönöm, hogy van otthonom. Rám neved a kinyílt virág, átölel a nap. Örülök, mert látni fogom unokáimat. Jó nap az is, amikor jön kicsi nyugdíjam. Ha futja a kiadásom, akkor nincs nagy baj. Társaimmal találkozom, az is nagy öröm, és hogy engem meghallgattak, azt is köszönöm.